de fiatalember ember barátom, aki nem tudta elképzelni, vajon mi lehet az ötödik emeleten. Ezért amikor sétált és észrevette egy régi nagy bérházat, és annak az ötödik emeletén egy nyitott ablakot, akkor addig nem nyithatott, amíg meg nem találta annak a bejáratát, is föl nem mászott az ötödik emelet, majd amikor meglátta a hatalmas ablakot, hosszú ideig simogatta, majd kinyitotta, kiugrott rajta. Keresni kezdték az ő drága jó barátja. Vajon hova tűnt, nem jött az én érdeklődő fiatalember barátom, gondolta magában is, ahogy így kereste, még érezte, hogy ott van az a bizonyos ötödik emelet, és egy nyitott ablak, ezért utána rohant, és ő is megtalálta bejáratot, fölrohant, majd amikor ott volt az ablaknál, teljesen elhűlt, annyira gyönyörű volt az ablak, úgyhogy ő is mit tehetett volna más. Kiugrott és meghalt. De szerencsére volt az érdeklődő fiatalembernek egy kis húga, aki az ovis csoportjával és az óvónővel éppen arra sétált, és a kislány azonnal mondta, hogy ott az ötödik emeleten van valami, menjünk oda fel, és ezért az óvónő, aki rugalmas és barátságos volt, azonnal arra terelte a csoportot, és ők mindannyian szépen párosával, kis szandálokban és csipetőkkel a hajukban futottak föl vidáman az ötödik emeletre, és amikor meglátták a nyitott ablakot, nem tudtak mit mondani a hatalmas csodától, ezért mindannyian kiugrottak. És? És barátságos és barátságtalan emberek, és mindenki fölment az ötödik emeletre, mert érezte, hogy ott valami nagyon fontos van, és nagyon fontos, hogy onnan leugorjon. És egyre többen és egyre szebben, egy idő után ebből egyfajta gyönyörű művészeti műugró műfaj alakult ki, mert nagyon fontos, hogy mindenki leugorjon az ötödik emeletről, mert így jönnek létre a dombok, így fejlődnek ki a földrajzi formák, így fejlődik kis hazánk.